Márta, az Omega rajongó. Sok tízezer lépést tett meg Fizeli Márta nyíregyházi lakos azóta, amióta az Omega együttest először látta és hallotta zenélni, s a zenekart örökre a szívébe zárta. Azzal kezdtük a beszélgetést, hogy mikor és hogyan vált Omega rajongóvá. Vagy 67 őszén, vagy 68 tavaszán, tehát amikor negyedikkel gimis voltam, ori rendezésben voltak itt, de úgy, hogy ők csak kísérő zenekar voltak, az énekeseket kísérték. És mi pedig az egész osztály elmentünk ezt az előadást megnézni. És a színészház helyén volt egy fölszintes épület, aminek a sarkán volt egy kis csemege volt, és az együttes tagjai oda mentek ennivalót vásárolni maguknak, mi pedig bementünk, és ott beszélgettünk velük, és kértünk tőlük autogramot. És adtak, szívesen adtak. És nagyon kedvesek, közvetlenek voltak, nem mondták, hogy ne zavarjuk őket, semmi ilyesmi nem volt. Teljesen normálisan viselkedtek. Mit jelent számodra az Omega együttes? Egy életérzést. A zenéjük is, és a szövegük is abszolút szinkronban van a lelkemmel. A szövegük az mindig egy kicsit spirituális, és a zene ehhez megfelelő keretet ad. Többek között például az arc, hát az egy tökéletes, ugye az arc nem a tiéd, a kordod valaki, hol van a régi, arcod az égi, az angyalok végén nem ismernek rád. A nyíregyházi koncertjükön fotókat is és hangfelvételt is készítettél. Már nem emlékszem, hogy jutott eszembe, csak szerintem akkor volt az első igazi nagy koncertjük a 72-ben a színházban. Ez egy koncert körült volt, mert akkor volt a váltás, és a hivatalos szervek nem nagyon bíztak benne, hogy tovább tudják csinálni. Nem is akartak nekik lemezkiadási jogot adni, és azért úgy gondolták, hogy egy koncert körútot csinálnak, és azon veszik fel a számokat. Ugye erről én nem tudtam, ez csak később derült ki. Én pedig elvittem a magnómat, amit érettségire kaptam, meg vittem az édesapám orosz FET-2-es jó nehéz fényképezőgépét, és ott, hát igen, az új felvételeket szerettem volna, tehát az új számokat felvenni, és közben pedig az együttessel ugye felvételt is csinálni, ami szerencsére sikerült. És azért nem mindegy, mert hát ugye abban az időszakban nem úgy volt, hogy csak pláne sötét volt ugye a nézőtére, és hát nem is tudtam, hogy hol tartok, hogy a szalag mennyi van még, hogy fél ki. És puszta szerencse, hogy ez a 8 szám sikerült, hogy rajta legyen a szalagon. Ennek okán nagy örömért nem régen, mert kiadták CD-lemezen az általad készített felvételeket, és ez igazán nagy ritkaság számba megy. Ez is egy puszta véletlen, hogy az, aki bábáskodott az egész kiadás felett, annak az apja osztálytársam volt,
és az apja révén tudta meg, hogy én omegás vagyok, és eljött, és elvitte ezt a szalagot, és akkor ő átírta a CD-re, és így maradt meg ez a felvétel, és miután ő bábáskodott e felett az 50 éves jubileumi kiadvány felett, és hát úgy gondolta, hogy mint ő is nyíregyház, én is, hát akkor legyen meg. És ugye akkor derült ki, hogy ezen kívül nincs más amatőr felvétel. És ez pedig ráadásul eredeti, tehát nem másolata. Ez egy különleges értéket képvisel. Hát igen, és 50 évig nem is gondoltam rá, nem is tudtam, tehát teljesen el is felejtettem ezt az egészet. Akkor üdvözlöd azt a kezdeményezést, hogy a régi felvételeket igyekezzek a mai kor műszaki követelményeihez hozzáigazítani. Tehát, igen, ugye ma már a mai technika ezt fel tudja javítani, de tehát megvan az eredeti is, ezre is nagyon büszke vagyok, hogy egy külön CD-n csak az én 8 számom van rajta az eredeti, és aztán a többit pedig úgy emelték be. És ami még külön kuriózum, hogy a Szexafó című szám sehol máshol nincs, mert a Sláger Bizottság azonnal letiltatta a címe miatt, mert a 72-ben még ilyen szok nem nagyon szabad volt kiejteni a szánkon, és sehol máshol ez így nincs meg. A másik pedig a Hütlen barátokban a zenei rész, ami szintén sehol máshol nincs meg, mert mint kiderült, a koncert körúton csinált fel egyik se sikerült. És ott a debreceni Ferenc egy nagy dobszólót csinált. Igen, igen. Ami szintén egyedülálló. Igen, igen. A felvételek között. És hány felvételed van? Melyek a legkedvesebb számok a számodra? Melyeket hallgatod legszívesebben? Hát mindegyik. A Petroleum lámpa, a Gyöngyhajú lány, ez az arc, de a régiek is, a régi csibészek, Ha én szél lehetnék. Mindegyik, mindegyik különleges. Nem egy átlagos szöveg, nem egy átlagos zene. És miért tartod fontosnak a régi felvételek, koncertfelvételek megőrzését és felújítását? Hát pontosan ezért. Ez a bizonyíték rá, hogy 50 év után kerül elő, és 50 év után kerül fel, és jut megfelelő helyre. Akkor nagy értéket mentettél meg. Igen. Nem is tudtam róla. És van olyan nap, hogy nem hallgatom meg a felvételt? Csak a gátolva vagyok. Mit tennél azokkal a legszívesebben, akik bántanák ezt az együttest? Vagy rosszat mondanának rá, vagy tetszleg bántanák? Személyes értésnek veszem. Ezeket a felvételeket megőrzöd, és utókorra ráhagyod. Ami van, azt akkor szeretném, hogy igen, a Rock Múzeumnak. Természetes. Fel vagyok dobva ettől az egészről. Értem. Köszönöm szépen. Van egy további terved ezekkel kapcsolatban, vagy ez már lezárult, ez már egy történelem? Tehát egy különösebb terv már nincs. Sajnos miután már az együttesből ugye csak ketten élnek, és nagyon szomorú vagyok, hogy Kóbor meghalt, és nem tudták megcsinálni ezt az 50 éves jubileumi koncertkörutat. Ez még élek, ez tüske lesz benne. Részt vettél volna rajta, koncertre felutaztál volna Pestre? Igen, ez állandóan foglalkoztat. Sok koncertjükön részt vettél? A pesti koncerteken, a kis stadionban, akkor a Városligetben, mikor a vizet leengedték, és a Vajdahunyadvárra oda vetítették a lézerrel a képeket, úgyhogy mindenütt ott volt. Maradandó élmény mindegyik.
Ezután Nyíregyházán sétáltunk. Amikor a Luther tér közelébe értünk, a telefonunkon éppen a Petroleum Lámpa című Omega slágert hallottuk. Mindketten lecövekeltünk. A dal meghallgatása után elszomorodtunk, mert arra a tragédiára gondoltunk, hogy a legendás Omega együttes tagjai közül már négyen nem lehetnek közöttünk.